Úgy gondoltam, én is lefestem ezt a deszkát, ugyanis találtam egy tökéletes áldozatot. A sors iróniája, hogy ő is Asus. Hát mit mondjak róla? Szerintem két RAM-foglalat rossz, hogy melyik kettő, azt nem tudom megmondani, majd meglássuk. Táp, 250-es FSP, no 6 pin PCI Express, szóval valami iszonyat low profil GeForce 7300-zal kell próbálkozni. Vagy ezt lehet, hogy bele se tettem rendesen. Jó van, jó lesz. Pentium D-vel ciripel az egész alaplap. Hát púpos-e a kondi, vagy nem, igazából nem értem meg, hogy van-e rádiusza a kúpnak, vagy a tetejének. Nem is nagyon érdekel, őszintén megmondom. Hűtés rögzítése az a saját súlyával oldja meg. Jó kis hővezető paszta van köztem. Még sajnáltam is közényúlni, mert szerintem az is túlzás ide. Aztán van egy monitorunk, lássuk, legfeljebb SMD, szikra felhő, vagy valami lesz. Ventik pörögnek. Ha! Elsőre, bazd meg. Elsőre. Pedig Epic félnek is jó lett volna. Tárip. Vagy 60 fokos a proci alapból, mi? Na, mi van? Ilyen sok ideig tart kiolvasni az értékeket? Tehát úgy tűnik. Ott 40 fokon tartja, 42, 41. Ja, még nem is annyira hangos. Na, jó van, tudjuk, hogy működik. Jöhet a maszkolás, a festés, várj már, 2 gramot felismerte? Azt hiszem, annyi van benne. La, enter. A Pentium 4. Ja, nem lesz kár érte, valami baj lesz. Na, hajrá, mindjárt meglássunk, hoztam ki belőle. Mivel nem tudom a gépet lestresszelni, a lusta voltam felrakni rá 3D Markot, Linkset, vagy bármi ilyesmit, ezért a Most Wanted-del fogjuk megnézni, hogy megy, hogy teljesít. A hűtőt a saját súlya tartja a helyén még mindig, úgyhogy nagyon okos megoldással egyébként dupla gyorskötözővel lesz a helyére rögzítve. És akkor lássuk, 800x600 közepes grafika egy 32 bites videókártyától. Hát, hogyha nekem 2004-ben olyan gépem lett volna, ami ezt úgy viszi, mint ahogy ez most, azért az elég jó lett volna. Akkor ez a játék kijött, még nálam javába ment a 366-os Celeron. Akkoriban még nem nagyon tudtam, hogy mi az az SL36C. Csak azt, hogy az 550 MHz-et hozta a cucc. Után 100... nem. 198, 3x64 meg a RAM-mal, amit felbővítettünk 256-ra, és uaj, de jó volt. Ment az XP. Most van tirezni lehetette rajta? Hát, 10 FPS-sel talán. De ment, az volt a legdurvább. A procit kicserélve 1 GHz-es példányra már minden jó volt. Ja, meg egy GeForce 2 MX akármi volt mellette, szerintem még SDR-es volt az is. Mennyit kidobtam abból, Istenem. De kb. Ennyi. Egészen jól megy a játék, és akkor még alapórelek vannak. Később, hogyha működni fog a deszka, azért az Asus OC képességeire is ránézünk. Kb. Mit lehet kihozni ebből. De most már jól, sok lesz a duma, sok lesz a videó, aztán nem sokára jövök az eredményekkel. Hello! Összeszereltem az alaplapot. Olyan 1,5 órát száradhatott, meg kapott egy olyan 5 perc hajszárítós kezelést. Aztán szépen kiült az ablakba, mint a régi Amcsi rajzfilmekbe a pite. Össze is raktam. Gyere, egy pár közelít lőjél róla. Faszán nem maszkoltam le a standby ledet, úgyhogy nem látjuk, hogy áram alatt van-e. Mindent berúgtam, aztán próba, szerencse. Vagy megy, vagy nem. Epic pillanatok. Megkérjük a... Nem titok, hogy van asszony, szóval azt mondja, hogy álljon hátrább. Oké, állj hátrább, tényleg, hogyha valami van, ki tudom rántani a falból. Az jó van. Vagy megy, vagy nem megy. Munkavédelmi szemüveg van itt SMD ellen? Nem hiszem. Ha nem nézek oda majd. Na, nem? Beindult? Beindult! Motherfucker! Sikerült! SMD nélkül. Gec! Wow! Izgalomot tetőfokára hág teljesen. Tessék, működik. Na, később leteszteljük, hogy mi hogy megy. Aztán hajrá! Ez volt az szerinted? Ez. Jó van, megvan vakon is. Do it yourself!